Üdv mindenkinek ebben a mai videóban! A mai videóban a Merosz okos eszközeit fogjuk tesztelni, megnézzük, kicsomagoljuk. Jelenleg itt van nekem egy hubom, egy jelenlétérzékelőm, egy ilyen kis ébresztőóra, ami egyébként kapcsoló is, és egy hálózati elosztó, ami egyébként USB-C és USB-A portokkal is rendelkezik, és külön tudja vezérelni még az USB portokat is. Ha érdekel, akkor gyertek és tartsatok velem! Nos, itt van mind a 4 eszközünk. Ugye ez itt a hub, ami egyébként bluetooth-os eszközöket tud kapcsolatba hozni az internettel. Itt van egy jelenlétérzékelő, ami nem csupán csak egy mozgásérzékelő, hanem még akár a szívdobogást is képes érzékelni. Aztán van egy ilyen kis ébresztőóránk, ami különben kapcsolóként is működik, páratartalom és egyéb dolgokat is mutat. És van ez a hálózati elosztónk, ami 4 darab hálózati porttal rendelkezik, és 2 darab USB-A, 2 darab USB-C porttal, ami 30 wattos töltésekre képesek. Úgyhogy nézzük meg most az első eszközünket, mégpedig a hubunkat. Ő egyébként a Matter rendszerével is kompatibilis. Na hát bontsuk ki. Ugye kapunk egy használati leírást. Nézzétek el, egyébként én már kibontottam, hogy itt a videó kedvéért ne legyen túl bonyolult. Tehát ő bele egyébként vezetékes módon is tudjuk csatlakoztatni az internetet. Ez ugye biztonságosabb kapcsolatot hoz létre, mintha simán csak Wi-Fi-n használnánk. Így néz ki maga az eszköz. Kapunk hozzá USB kábelt, hálózati kábelt, itt vannak a kábeljeink, aztán a másik eszközünk ez a jelenlétérzékelő, amit ne keverjünk össze a mozgásérzékelővel, mert hogy ez annál sokkal több. Ő egyébként így néz ki. Itt van neki egy ilyen kis támasztéka. Itt kell az USB-C porton csatlakoztatni. Ő hozzá is kapunk egy jó hosszú USB-C kábelt, kapunk hozzá is egy töltőt, és kábelrögzítőket, illetve magát, amivel az eszközt fel tudjuk rögzíteni. Most pedig jöjjön a ébresztőóra, ami egyébként ugye mindenféle szenzorokkal is el van látva, és kapcsolóként is működik. Így néz ki a kijelzője, különben kék színű fénnyel világít. És most jelenleg az időt nem mutatja, mert nem kapcsolódik, de itt látható, hogy van egy fényérzékelés, van egy páratartalom, és van egy hőmérséklet érzékelője. Ő benne egyébként ellemmel szállítják, 4 darab ceruzaellem kell bele, meg is mutatom, 4 darab ceruzaellem kell bele, elemmel együtt jön, csak le van zárva az érintkezés, hogy nem erüljön. Úgyhogy ő a kis ébresztőóra, és nézzük meg ezt a hálózati elosztót.
Ő pedig így néz ki. Hát elég combos kábele van, ugyebár európai szabványú a dugvillánk, és itt található a 2 darab USB-A és 2 darab USB-C töltőport. Kapunk egy plusz kapcsolót is, úgyhogy innen is tudjuk úgymond az egészet kikapcsolni, bekapcsolni, de dugjuk is föl hálózatra itt a dolgokat. Be is kapcsoltuk a hálózatunkra, ebbe pedig be fogjuk rakni a adaptereinket. Bár ugye megtehettük volna, hogy ide dugjuk. Ez mondjuk meglepett, én azt gondoltam volna, hogy ő valamilyen elemes dolog, hiszen viszonylag nagyméretű, de nem elemes, tehát őt folyamatos tápellátást kell neki adni, és ezt ugye így tudjuk beléje dugni. Itt alul kivezetjük, és így van nekünk bedugva a jelenlétérzékelőnk, adunk annak is áramot. Ugye most itt megjelennek a zöld ledek, világítanak, hogy ezek mind-mind be vannak kapcsolva, és ugye mindjárt az eszközeink is elkezdtek villogni. Nos, be is jelentkeztünk a Merosz applikációba, és hozzá is adtuk a készülékeket. Ugye itt van a elosztónk, amit már tudunk kapcsolni is. Csodálatosan megjelent ugye a Smart Hubunk. Na most mivel hogy kapcsolgattuk itt az elosztónkat, ezért aztán újraindul most minden. Jelenleg most a kis lámpánk az nincsen kapcsolatban, de megvárjuk, mert most jelenleg még ez is piroson van, na most van zöldbe, és meg is jelent. És ugye most már az időt is mutatja, 8 óra 52 perc, és itt látjuk a hőmérsékletet és páratartalmat is. Na nézzük meg a elosztónkat. Ugye most azért kattog, mert már egy tesztet létrehoztam, hogy bizonyos elosztónkat kapcsolgassa, ami nem túl jó ötlet, mert a switchet kapcsolja ki, úgyhogy most átdugom, mert ez van, ezeket kapcsolgatja most kibe. De tudnánk ugye az USB-t is kibekapcsolgatni, és ugye parancsot adni neki, különböző eseményeket létrehozni. Aztán itt van a mozgás szenzorunk, de ugye érzékeli is, hogy egész közel tartózkodom hozzá, és jelenleg az ő körzetébe vagyok 1 perce és 7 másodperc, hát ugye azóta indult újra a kis szenzor. Itt van a hub, amihez ugye hozzá tudunk adni plusz eszközöket. És hát igen, van most ugye nekünk egy szabályunk, egy automatizáció, amit itt létrehoztunk, hogyha szemét detektál, akkor kapcsolja be, és automatikusan kapcsolja ki a switchünket, amit most, ezt a szabályt egyébként most törölni is fogom, hogy jobban mondva most csak kikapcsolom, hogy itt ne kapcsolgasson. Viszont ugye most jelenleg ez a konnektorunk nincs bekapcsolva, amit
Most így be is kapcsolunk. Különben fogyasztást is tud mérni, tehát ez a elosztó, ez tudja mérni a fogyasztást, ami szerintem nagyon praktikus dolog lehet. Ugye most jelenleg itt mutatja is, hogy hány wattot vesz föl az összes eszközünk. A szenzorunk érzékel, különben luxot is mér, tehát ő nem csak simán egy jelenlét érzékelő, hanem luxot is mér, tehát ez alapján tulajdonképpen szintén létre tudunk hozni egy alkonykapcsolós dolgot, vagy bármi ilyesmit. És ugye, amint említettem, ami még érdekes dolog, hogy ezeket az eszközöket hozzá tudjuk adni a Google rendszeréhez is, mivel itt föl is van tüntetve a dobozra, hogy az Apple Home-mal, a Work Alexa-val, a Google Home-mal és a Samsungnak a SmartThings alkalmazásával is együtt tud működni, ami azért elég jó. Egyébként most beállítottam úgy, hogy itt a tetején lévő két gomb megnyomásával vezérelhetjük ezt a dugajat. Ugye az egészet is, vagy bármit is lehetne, de így az éjjeli szekrény mellett akár könnyedén fel tudod, vagy le tudod kapcsolni az eszközöket. Van neki egy kis átfutási ideje, ugye amíg ő Bluetooth-on keresztül átküldi ide az adatot, de látjátok, csodálatosan működik. Ja, igen. Tehát kis idő kell neki, ugye egyébként itt mikor megnyomom, akkor megjelenik egy ilyen kis ikon, és akkor már is kapcsolta. Nos, szerintem elég jó kis cucc, nagyon tetszik benne az, hogy sokféle rendszerrel kompatibilis, tehát meg van oldva azt, hogy különböző rendszerekkel is tudjon kapcsolatba lépni. Így aztán mindenkinek nagyon szívesen ajánlom ezt a márkát. 2 év garanciát vállal különben a gyártó, viszonylag hamar meg is érkezett, úgyhogy az ajánlói linket azt be fogom rakni a videó leírásába. Ha tetszett a videó, akkor támogassátok egy lájkkal, ha nem vagy még feliratkozva, akkor azt kérlek tedd meg alul. Köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek erőt, reménységet kívánok, szervusztok!